Szevasztok, Rikári vlog. Itt állok az Erzsébet hídnak a közepén Budapesten, és most, ahogy itt átsétálok és körbetekintek, így arra jöttem rá, hogy csak itt, ami látótávolságon belül van, persze itt jó messzire ellátni, de csak itt akkor inkább úgy mondom, hogy a közvetlen környéken legalább 15-20 dologról tudnék videót, meg körbetekintőt csinálni, de most ennek a hídnak, a Pesti hídfőjénél elterülő március 15-e téren fogunk körbetekinteni, és azzal kapcsolatban fogunk néhány érdekességet megnézni. Egyébként nézzétek meg, hogy a távolról oly kecsesnek tűnő Erzsébet híd kábelkötege az ugye milyen vastag, nézzétek meg, vastagabb, mint amilyen nagy az én fejem, pedig aztán az én fejem sem kicsi. Úgyhogy most akkor átsétálunk Budáról Pestre, és megkezdjük a körbetekintőzést. És kezdjük is a körbetekintést a hídról, hiszen nagyon szép innen a panoráma, mind Pestre, mind Budára, ha már itt sétálgatunk ezen a fagyos délutánon. Mások 1000 kilométereket utaznak, meg repülőre ülnek, hogy ezt lássák. Úgyhogy mi is akkor tekintsünk körbe, ugye ott a Budai vár, ott ömlik a Dunába az Ördögárok, és szemben pedig a Budai hídfőnél a Gellért hegy. Közben érkezik a villamos, a 2-2B vagy 23-as, hát én innen nem tudom leolvasni. Még az is lehet, hogy Pintyőke Zsolt vezeti, úgyhogy ha ő vezeti, akkor innen is üdvözlöm Pintyőke Zsoltot. Szia Zsolt! Közben ott indul a hajó, hát most nincs csúcsforgalom a Dunán, de azért egy-két hajó mozgását lehet látni. És közben egy 2-es villamos halad fel a Dunakorzó mellé a viadukt vonalra, amit nem sokára fel fognak újítani. Egyébként pedig, hogy kicsit puzsérosra vegyem a figurát, itt vagyunk Pannónia és Hunnia határán, bár a puzsér azt mondja, hogy a határ valójában Budapesten a Nagykörút, de ha történelmileg nézzük a dolgot, akkor valóban itt volt a határ, a limes, ugyanis a római korban tulajdonképpen itt Magyarországon a Duna vonala volt a római birodalomnak a határa, és hogy ugye a ma nyugat-magyarországi részt, a mai Dunántúlt tulajdonképpen Pannóniának nevezték, Pannónia provinciának is, és egyébként vannak is nyomai itt a Duna mentén a római jelenlétnek. Ha jól tudom, akkor itt a mi terünkön, a március 15-e téren is fellelhetők ilyen nyomok, de ezeket mindjárt megkeressük. A híd Pesti hídfőjénél a belvárosi plébánia templom található, ami egy első ránézésre nem túl érdekes, egy ilyen barokkos templomot látunk, de amúgy ez egy nagyon régi templom, és gótikus alapjai vannak, ami azt hiszem, hogy az oldalánál látható is, amit most meg fogunk keresni, próbálunk megnézni. Lejöttünk a hídról itt a kicsit csendesebb helyre, itt a térre. Egyébként nagyon szép itt a templomkert. Ilyen kis rózsákkal, meg ilyenekkel. Még télen is az egyiken látszanak a virágok. És amúgy itt láthatók a templom hátsó részén ezek a gótikus jegyek. Ez bizony nem neogót, hanem ezek eredeti dolgok. A régi templom. Egyébként valamikor a 12. századtól állt itt templom, de azt hiszem, hogy akkor még nem ez, és a későbbi évszázadokban építették először gótikus stílusban, és akkor folyamatosan bővítették,
és ma is ez Pestnek egy nagyon fontos temploma. Ha már körbetekintőzünk, meg szoktuk nézni a szobrokat is. Szent Kinga szobra, aki a 13. században élt, és Szent Hedvig, aki a 14-ben. Vasak a falban, a térfigyelő kamerát egy ilyen valószínű régen gázlámpát tartó konzol tartja, egy ilyen szép kovácsolt vas, csak ki tudom mondani, konzol. Itt van a templom oldalán egy emléktábla, ami annak állít emléket, hogy a Mindszenty bíboros itt mondott beszédet, a Mindszenty József a templom alapításának 900. évfordulójára. A 900. évforduló is nagyon rég volt, 1948-ban, úgyhogy erről a tábláról megtudtuk azt is, hogy 1048-ban alapítottak itt először plébániát. Egyébként kicsit bele kell húzni, mert eléggé korán sötétedik, ugye január van, és igen, csak a délutánban indultam már el körbetekintőzni, és 2 videót is felveszek, úgyhogy legalább nem lesz olyan túl hosszú a videó. Amúgy itt a templom előtt van egy ilyen kis tábla, röviden a templom történetéről, és ezen a kő párkányon, és nagyon szépen fel van gravírozva, hogy a különböző korokban milyen volt a templom alaprajza és hogy bővült. Ugye a 12. században még egy ilyen kicsike kis templom volt, és aztán folyamatosan bővítették. Ugye egyre nagyobbá vált, és így látszik, hogy a mostani templomon is különböző korok, stílus jegyei fedezhetők fel. De ne csak a templomot nézegessük, hiszen, mint említettem már az előbb, Hunniát és Pannóniát, ugye ez egyébként elég komoly történelmi helyszín, ugye, mint mondtam, itt volt a római birodalomnak tulajdonképpen a határa, és ugye a budai oldalon, a Dunántúli oldalon volt a római birodalom, ugye Pannónia, de itt, mivel hogy ez már akkor is egy fontos átkelő volt, ezért itt és Aquincummal szemben is voltak, úgymond a pesti oldalon, akkoriban úgy hívták ezt a részt, hogy Barbaricum, ugye, hogy itt a barbárok élnek, a nem rómaiak, és ennél a 2 pontnál ugye a Duna bal partján, tehát a pesti oldalon is voltak erődítmények, védvén ezeket a fontos átkelőket. Nincs rá bizonyíték, de sejtik, hogy valószínűleg Aquincumnál a római időkben lehetett valamilyen átkelő, valamilyen valószínűsíthetően fahíd, és valószínűsítik, hogy illetve elképzelhető, hogy itt is volt ilyen, de erre bizonyíték nincsen. Egyébként az első állandó híd a Dunán az Drobeta Turnus Severinnél, most románul jutott eszembe, Szörényvárnál volt, és az első században építették a rómaiak, az már kőhíd volt. Itt Budapestnél, illetve korábban Pest-Budánál nagyon sokáig kellett várni egy állandó hídra, egy kőhídra, ugye csak 1849-ben épült meg a Lánchíd. Amúgy, ha eljöttek ide a térre, egy igazi történelmi utazásban lehet részletek, például ide a tér kövébe bele van gravírozva a Duna magyarországi szakaszának a térképe, és tekintettel arra, hogy bár romokat nem lehet itt látni, hiszen ráépült a tér, de a korábbi Duna menti római erődítményeknek a nevei egy-egy kőbe bele vannak vésve. Egyébként érdekesség, hogy Arrabóna Győrnek a köve éppen hiányzik, mert hogy
ugye térképszerűen megy a Duna vonala, és a Duna kanyarnál itt, hogyha folyásiránnyal szembe megyünk, akkor elfordul balra a Dunapart felé, csak ott közben út van, és pont az úttestre esne Győr, így Győr nincs feltüntetve ezen az ábrázoláson, és itt pedig egyébként a másik ilyen kő párkányon a korábbi római erődítmény, és akkor a későbbi itteni építményekről van így begravírozva egy ilyen kis történeti áttekintés, úgy, mint a másik oldalon a templomról. Kicsit nehezen olvasható, de azért érdemes megnézni. Ugye, ha megnézzük, akkor itt az önittál is látható. Ugye itt vagyunk most, a március 15-e téren. Egyébként Contra Aquincumnak is hívták állítólag ezt az erődöt, és ott szemben pedig ugye Aquincum látható mai nevén, ugye. Hát illetve egyik részét Aquincumnak hívják ma is, másik része pedig a mai Óbuda területén található. És jól emlékeztem, hogy vannak itt római őrtorony maradványok, itt üveggel letakarva, és most meg is találtam, csak nem nagyon szoktam itt korzózni. Itt egy kicsit be is leshetünk, ez alatt az emelvény alatt, kicsit beleshetünk a római őrtoronynak a maradványaihoz. Kicsit a város fényei szemből bezavarnak, de tulajdonképpen ott láthatóak a romok. És ha már történelem, akkor lehet itt folytatni a történelmi utazást a tekintetben, hogy itt a kövezetben egyébként időrendben visszafelé a római korban történt dolgok, tehát a római kor helyi történelme van itt röviden felvázolva, csak így hátrálva lehet elolvasni, hogyha időrendbe szeretnénk menni, vagy pedig visszafelé haladva az időben. Igazából megtudhatjuk ezekből a feliratokból, hogy nem csak a későbbi korokban, és nem csak ma van ketté szakadva az ország, hanem már a római korban ugye Pannónia ketté szakadt. Nevezetesen Krisztus után 106-ban, Trajanus császár idejében Pannónia Superior, felső Pannónia, és Inferior, alsó Pannónia, legalábbis erre a két részre szakadt már akkor Pannónia, és egyébként alsó Pannónia később két részre, úgyhogy manapság politikailag van az ország ketté szakadva, meg kicsit atomizálódva van a társadalom, és hát a történelemben is többször előfordult hasonló, ugye például volt időszak, amikor 3 részre volt szakadva az ország, hát a történelem ismétli önmagát, azért szerencsére így közigazgatásilag, meg államszervezetileg azért nincs a Magyarország szétszakadva, és a nemzet ketté szakadva, csak tulajdonképpen átvitt értelemben és politikailag, illetve hát olyan tekintetben szét van szakadva a nemzet, hogy ugye a határon túl élnek magyarok sokan, főként Trianon után, de hát ebben most ilyen mélyen nem menjünk bele. Itt most éppen a római kori történelméről van szó, a Magyarország területének, legalábbis Nyugat-Magyarországnak, Pannóniának, csak erről eszembe jutott ez a kis történelmi párhuzam is. Én szeretek így a különböző korok között így szörfölni, vagy nem is tudom, hogy szokták ezt mondani, a különböző korok között ugrálni, és a különböző korokban lévő dolgoknak utána nézni, és utána gondolni. Egyébként itt mögöttem Pestnek az egyik legrégebbi háza látható. 1756-ban épült, ez a, hát tulajdonképpen pesti viszonylatban kis házikónak számít.
Krisztház, korábban Péterfi palota, Mayerhofer András tervei szerint épült, és ugye ma már csak nem 300 éves, és itt megbúvik a nagyobb ilyen 6-7 emeletes épületek és paloták között, és tulajdonképpen a régi Pestnek a hangulatát idézi fel, amikor ugye Pest még egy kisváros volt. Ugye akkoriban a 18. században Budapest még nem létezett, hiszen 1873-ban egyesítették Pestet, Budát és Óbudát, és akkor Pest tulajdonképpen még egy viszonylag kicsi város volt. Hát a 18. században már lehet, hogy picit nagyobb, de előtte azt tudom, hogy 10 000 lakosú volt az egész város, és tulajdonképpen a mai szűken vett belváros területén terült el nagyjából. Én sokszor belegondoltam már, hogy milyen lehetett itt akkoriban az élet, de hát ugye igazából csak az irodalomból lehet erre utalásokat találni. Nehéz elképzelni, hogy ma ugye egy világvárosról beszélünk tulajdonképpen, ha nem is a világ legnagyobb városainak egyikéről, és akkor pedig egy ilyen kis kisvárosi hangulatú hely volt. Én ezen sokat szoktam gondolkozni, és nézegetni szoktam régi térképeket, és akkor belegondolok, hogy milyen élet lehetett itt annó. Hát ez a csaknem 300 éves, egyemeletes, gyönyörű, amúgy műemlék épület idézi fel a régi kisvárosias Pestnek a hangulatát. Amúgy ma vendéglő működik benne, 100 éves étterem a neve, és azt mondják, hogy azt tartják, hogy ez Pestnek az egyik legrégebbi vendéglője. Hát egy kicsit majd egyszer lehet, hogy beleásom magam a pesti vendéglátás történetébe is, annak is vannak érdekes momentumai, most viszont ezt nem tesszük meg, hanem csak a körbetekintőhöz még néhány snittet felveszünk, például egy nagyon hangulatos kis cégére van magának az étteremnek. A ház falán pedig egy magas jegy is látható, az 1838-as pesti árvíznél idáig ért a vízszint, hát ez most körülbelül az én fejemmel van egy vonalban, egyébként 240 cm magas, én nem vagyok ilyen magas, hanem ha itt megfordulok, akkor itt látható, hogy egy ilyen kis lépcsőn kell lemenni, mert hogy ugye a régi Pestnek a térszintje az alacsonyabb volt, később emelték meg, például a rakpartok építésekor, ezért nincsenek ma már olyan árvizek, hogy elönti Pestet a víz. Leginkább a rakpartok szoktak víz alá kerülni, mint ahogy az történt idén is, valamikor talán, ha jól emlékszem, augusztus végén vagy szeptember elején. Az árvíz után jártunk is itt, és körbetekintőztünk, illetve megnéztük, hogy indul újra az élet a rakparton. Most viszont menjünk tovább, és nézzük meg a térnek a másik oldalát is. Közben, amíg átmegyünk, addig elmondom, hogy egyébként a középkorban is nagyon fontos átkelő volt itt, és már nagyon régóta, már Mátyás király korában, meg még előtte is szerettek volna itt állandó átkelőt létesíteni, hidat építeni, de a történelem viharai ezt a szándékot mindig elsöpörték, és tulajdonképpen csak a 19. században a Lánchíddal valósulhatott meg, akkor még Pest-Budán ugye az állandó átkelő, addig pedig jellemzően hajóhíd, pontonhíd volt itt egyébként ezen a helyen, Pest és Buda között. Praktikus volt, hiszen Pestnek itt volt a központja, és a budai vár déli csücskéhez lehetett átkelni. Ezeknek a hidaknak ugye az volt a hátránya, hogy ezek ugye jégzajláskor nem voltak használhatóak, olyankor általában szétszerelték őket, hiszen a jég könnyen megrongálta ezeket, így télen gyakorlatilag nem lehetett Pestről Budára vagy Budáról Pestre átkelni. Úgyhogy irodalmi művekben lehet is róla olvasni,
hogy valaki átment mondjuk a Tabánba mulatni, mert hogy itt velünk szemben a Gellért-hegy oldalában volt a Tabán, amiről egyébként van egy körbetekintő videóm, ahol részletesen foglalkozunk az érdekességeivel, a történelmével. Ugye Budapest, vagy Pest-Budának a Vigalmi negyede volt, hát ott lehetett kocsmázni, meg egyéb örömökre lelni, és hát sokan jártak át, és hát nem is tudom, hogy Krúdinál vagy kinél olvastam, hogy ez valós történet, de biztos, hogy a valóságban is megesett, hogy valaki átment kicsit mulatozni, vagy éppen a szerelméhez, és ott ragadt, mert hogy közben jött a jégzajlás, és nem lehetett a Dunán átkelni. Hát ez a 19. században a Lánchíddal ez a probléma megoldódott. Igaz, hogy a Lánchíd az egy kicsit följebb található. A Lánchíd után egyébként sorra épültek a budapesti hidak, és ugye itt is megépült az Erzsébet híd valamikor a 19.-20. század fordulója körül, és aztán a II. Világháborúban ezeket a hidakat egytől egyig mind felrobbantották. Jellemzően a visszavonuló német csapatok, bár ugye a Margit híd az már alá volt aknázva, és az már előbb felrobbant, viszont utána, a háború után nagyon szükség volt ugye a város két részének az összeköttetésére. Legelőször a Szabadsághíd romjain építettek egy ilyen ideiglenes összeköttetést, majd a következő az egyébként itt létesült, mindjárt 1945-ben a háború elültével őszre fel tudták húzni az itteni pontonhidat, ami Böske hídnak nevezett a köznyelv, és azért volt nagy jelentősége, mert azon már járművek is át tudtak kelni, a korábban létező ideiglenes hidakon csak gyalogosan lehetett közlekedni. Ez néhány évig állt, és ezt is természetesen állandóan szét kellett szerelni a jégzajlás előtt, hogy nehogy megrongálódjon, és tulajdonképpen 1945-ben előbb kellett ezt a hidat szétszerelni, mint hogy hát ilyen félállandó jellegű Kossuth híd ugye a parlament mellett megépült volna, és akkor megint kb. Egy hétre híd nélkül maradt Budapest. De aztán fokozatosan újjáépítették a hidakat, az Erzsébet hidat nem, hanem amit láttunk, ahol átjöttünk, ahol a videó kezdődött, ugye jóval később, a háború után csaknem 20 évvel, 1964-ben adták át az újat, és ott nem a régit építették újjá, hanem egy teljesen újat építettek, ezt a ma is ismert fehér kábelhidat. És a tervezőjének, Sávoly Pálnak az emléktáblája itt látható a hídfőnél, illetve a híd lábánál a pesti oldalon. Itt kezd ránk sötétedni, úgyhogy rá is nézhetünk egy kicsit a kivilágított Erzsébet hídra, de egyébként azt nem tudom, tudtátok-e, a fiatalabbak lehet, hogy nem emlékeznek rá, hogy valaha itt a hídnak a déli oldalán, ahol most vagyunk, valaha itt egy buszvégállomás állt, például az 5-ös és a 8-as busz annak idején innen indult. Ez még a 2000-es évek végén lévő nagy hálózatracionalizálás előtti időszakban volt. Egyszerűen Budáról átjött Pestre a busz, lejött a hídról, ide lekanyarodott, és itt voltak a végállomások. Ugye a Pasaréti térre közlekedő 5-ös, illetve az akkor írhásárokra, később a Gazdagréti lakótelepre közlekedő 8-as is innen indul. Később aztán ezeket a vonalakat ugyebár meghosszabbították, és átlós vonalak lettek belőlük. A buszvégállomás megszűnt, de a parkoló az még megvan itt a híd alatt. Itt a híd lábánál a szépen kivilágított Klotild palota mögött a téren nem csak ilyen gyönyörű dolgok, hanem szomorú dolgoknak emléket állító emlékmű is látható, az Életmenete emlékmű. Minden évben a
holokausztra emlékezve, a holokauszt áldozataira emlékezve megtartják Budapesten az életmenetét, és a holokauszt 70. évfordulójára 2014-ben tulajdonképpen akkor állították ezt az emlékművet, egy ilyen fém emlékmű. A közepén egy ilyen spirálszerűen számok találhatók, és előtte ezeken a köveken a különböző koncentrációs táboroknak a nevei belegravírozva láthatók, ahol ugye ezt a népírtást elvégezték. A történelemnek egy sötét időszaka volt ez. Itt azért elég jó a megvilágítás, úgyhogy így ránk sötétedés után is elég szépen körbe tudunk tekinteni. Meg is tesszük itt a térnek a déli oldalán, ugye az előbb látott emlékmű, illetve a volt buszvégállomás helye. És oda a tér másik sarkába még átmegyünk, mert ott két dolgot meg szeretnék nektek mutatni, mielőtt a videót lezárnánk. Megvárjuk, míg zöldre állt a lámpa, és átkelünk. De itt a 8E busz, az előbb említett régi 8-as busznak az utódja. Itt az Erzsébet hídnak a pesti oldalán, a déli oldalon, a lehajtónál, ugye található egy ilyen igen érdekes kis szobor. Ez tulajdonképpen Budapest a Duna gyöngyszeme, ez a címe ennek a emlékoszlopnak. Nem olyan régi, 1998-ban állították Pest-Buda és Óbuda egyesítésének, vagyis a Budapest létrejöttének 125. évfordulójára, és tulajdonképpen egy ilyen fatörzset ábrázol, amin viszont nem rendes lomb van, hanem a fatörzs tetején ilyen épületek nőnek ki belőle. Igen érdekes kis alkotás, nekem mondjuk egyébként tetszik, és ha már itt vagyunk, akkor még egyrészt gyönyörködünk egy picit a tér kivilágított látképébe, majd megfordulva megmutatom nektek, ami miatt egyáltalán ide jöttem, és ami miatt itt körbetekintőzök. Közben itt a Gulás und Lángos bár, lehet kockás abroszon gulyást és lángost kajálni, echte ungarische cuccokat, viszont ez az, ami engem nagyon megfogott itt ezen a téren, és már el akartam ide jönni, körbetekintőzni. Ez is egy viszonylag friss alkotás, 2008-ban állították. A rollerező szobra egy ilyen bumfordi rollerező kisfiú, legalábbis ilyen bumfordi maga az ábrázolás, de nagyon jó pofa. 2008-ban Recsányi Boldizsár alkotása, és egy ilyen kedvelt kis szobor itt a környéken. Most így januárban, vasárnap este nincs éppen tömeg, de a gyerekek szeretnek rajta játszani és ugrálni. Úgyhogy egy nagyon, nagyon jó pufa kis szobor. A figura az kicsit ilyen fura bumfordi, de nekem egyébként nagyon tetszik, és tulajdonképpen emiatt jöttem ide, és emiatt a szobor miatt készül el ez a mai körbetekintő. És ezzel én meg is köszönöm a figyelmeteket, nekem még most el kell szaladnom az oviba, csavart venni a fotelszereléshez, és tekintettel arra, hogy vasárnap készül a felvétel, 18 órakor zár az ovi, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy ezt a videót megnéztétek, remélem, hogy tetszett, és remélem, hogy tudtam érdekességeket mondani és mutatni, és olyanokat, amiket esetleg nem hallottatok még. Én Rikári voltam Budapestről. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, ha nagyon tetszett, akkor támogassátok a csatornát, ennek a lehetőségei a leírásban találhatók. Még egyszer köszönöm a figyelmet, sziasztok! Tschüss!